Most viszont akkor hívom következő vendégünket, aki coach és életvezetési tréner, Hegedűs Erika. Jó reggelt kívánok, szia Erika! Jó reggelt, és már is ott tartunk, hogy hogyan keressünk egy olyan igazán magunknak való állást. Ugye itt azt hiszem, hogy Ági megtalálta egy életre azt, amivel foglalkozni szeretne, és talán Regina is most már ott tart, hogy a modellkedés után most az éneklést tartod igazán? Eddig is az ének volt, csak modellversenyeket nyertem, de most már jó ideje inkább a modellkedés van, és emellett meg egy ilyen zenei tévén híreket mondunk. Tehát, hogy abszolút a zenei pályán érzi magát kiteljesedetnek, és én közben meglepődve olvasom a mindenféle női lapokban, hogy a közgazdász váltott, és most kis ronybabákat var, és most érzi magát boldognak, arra nem tudom, aki eddig utazási menedzser volt, most óvónénivé változik, és egészen érdekes, hogy ez most mennyire komoly téma, vagy mint hogyha ez most ilyen trendi téma lenne. Tehát hogyan találjuk meg önmagunkat egy állásban? Hát nem állást keresünk, hanem inkább állást találunk, és ez a nagy különbség, mert ahogy Regina is sokáig kereste esetleg, hogy mit szeretne, vagy pontosan tudtad, hogy hova tartasz, ez egy nagyon fontos kulcs lépés az egész folyamatban, mert amikor nem tudjuk, hogy mit is szeretnénk, akkor lehet, hogy eljön a válság, jön a pánik, jön az, amikor már elfogynak a tartalékaink, és akkor nem is gondoljunk végig, hogy igazából hova tartunk, mitől leszünk boldogok, mi az, amiben ki tudunk teljesedni. Úgyhogy az egyik legfontosabb, hogy leülünk szépen, és időt szánunk magunkra, és megpróbáljuk végig gondolni, hogy mitől leszünk mi boldogok. Igen, de az a nagy kérdés, hogy mikor ülünk le. Soha. 5 évesen ülünk le, 10 évesen ülünk le, 25 vagy 45 évesen ülünk le. Például Ági, neked egyértelmű volt az első perctől kezdve, hogy mi az utad? Én soha nem készültem énekesnőnek, de 16 éves korom óta énekelek színpadon, és tulajdonképpen 20-21 éves voltam, amikor ráeszméltem, hogy énekesnő vagyok. Jó, de az, amikor 16 évesen a színpadon álltál, és először énekeltél, nem tudom mekkora nagy közönségnek, az is oda vezetett az út valahogyan. Mindig énekeltem, tehát abban, amit csináltam, szenvedélyes voltam, és ez az éneklés volt. Tehát lehet, hogy ez a legideálisabb dolog. Hát mindenki nem lehet modell vagy énekes, viszont a tévénézőnek azért kell egy olyan kapaszkodót találni, amiben azt mondja, akkor ezen az úton elindulok, és szerintem, ahogy mondtad, szenvedély, megérezzük, hogy miben vagyunk jók, erősségeink vannak, kulcskompetenciáink, készségeink, és ezekre lehet alapozni. Mert igen, ahogy mondtad a cikkedben is, hogy most már ezt tükröződik, hogy eljön a kiégés, és nem leszünk a helyünkön, ettől nem leszünk boldogok, és kihat a magánéletünkre, sőt minden egyéb területre. Mikor jön el ez a kiégés, mik a tapasztalataid? Mert ez nagyon érdekes, hogy ez a szó hányszor jön elő most az utóbbi egy évben, így a baráti körömben. Hát én tegnap voltam egy születésnapi partin, és így leteszteltem. A társaságban volt 3 olyan ember, akinek nincs állása, és 2 kiégés miatt nem dolgozik jelenleg. Tehát lehet, hogy sikeres ügyvéd volt, és kézbe fejezte, hogy egyszerűen nem bírja tovább? Az a legszörnyűbb, hogy nagyon sokszor elvállaljuk a munkát a pénz miatt, mert hogy vannak terheink, amiket ki kell egyenlítenünk, hogy muszáj, hogy valamit dolgozzunk, de közben nem csináljuk azt, amit szeretnénk. Ez nagyon sokszor a stressz miatt nem vagyunk boldogok azon a munkahelyen, de nagyon sokszor elvállalunk olyan feladatot, amit nem tudunk jól megcsinálni, ettől elkezdünk szorongani. De akkor mi a megoldás? Tehát azért fizetni kell a dolgokat, közben van egy munkám, és tanultam, és ezt végzem. Én azt tudom javasolni, hogy legyen egy átmeneti időszak, amikor tényleg dolgozunk valami olyat, amivel ki tudjuk fizetni a tartozásainkat, de ez átmenet legyen. Tényleg fejben rakjuk rendbe, hogy átmenet, és közben én azt szoktam mondani az ügyfeleimnek, hogy üljünk le, gondoljuk végig, akár rajzoljunk köröket, hogy milyen lehetőségeink vannak, mi az, amit el tudok képzelni. Nem ajánlhatok valakinek irodai munkát, ha tudja, hogy megfullad 8 óra munká alatt az irodába bezárva. Szerintem minden ember tudja belül, hogy mi az, amilyen irányban ő ki tud teljesedni. És hogyan zajlik egy ilyen életvezetési tanácsadás? Tehát mit csinál egy coach? Mondjuk Regina most már megtalálta az útját, nagyon úgy néz ki, de mondjuk 2 évvel ezelőtt, vagy 8 évvel ezelőtt oda ment volna hozzád, még aktív modellként. És nekem mindig az éneklés. Bocsánat, látod, az én agyamban is ez van, de most már átállítom meg de nekem gyerekkorom óta, hogy szerintem Whitney Houston meghallottam énekelni, onnantól kezdve nekem nem volt kérdés. És nekem ez az, hogy sokaknak ez száll a szemükbe, hogy én modellkedem, meg tévében vagyok, meg stb. Miért ne álljak több lábon? Tehát én dolgoznék egy papírboltba, és emellett dolgoznék a hentesnél, és senkinek nem szólná a szemét, de így igen, de én meg tök boldog vagyok ettől. Nagyon jól mondod. Én átállítottam az agyam, soha többet nem fogom ezt mondani, ne haragudj.
Valószínűleg ez a kép él így. Különben mindegy, hogy mit gondol a környezetük. Regina tudta, hogy hova tart. Amikor valamilyen célt kitűzünk, akkor az lehet, hogy egy hosszú cél, de közben lesznek kis céljaink, és úgy fogunk elérni a hosszabb cél irányába, hogyha megtesszük azokat a lépéseket, amiket meg kell ahhoz tenni, hogy odáig eljussunk. Úgyhogy fel kell osztani a részfeladatokra azt a célt, és tényleg, amikor kérdezted, hogy hogyan működik ez, én szerintem mindig sorba kell venni az erősségeinket, a képességeinket, mert sokkal több van bennünk, mint gondoljuk, csak éppen a hétköznapok sodrásában saját magunkra nincs időnk. Ezért a legfontosabb, hogy rákényszerítsük magunkat, hogy legyünk tisztában azzal, hogy tényleg mi az, amire képesek vagyunk, és amit meg tudunk csinálni. És mi a tapasztalatod? Férfiak vagy nők keresnek meg inkább téged? Vagy keresnek meg egy életvezetési tanácsadót? Most ez furcsa, de a férfiak, ha döntenek, hogy változtatnak az életükön, akkor végigcsinálják. Sokkal optimistában állnak a képességeik tekintetében magukhoz. A nők nagyon sokáig gondolkodnak. Mondjuk az interneten írogatnak 28 szakértőnek, hogy mit kéne csinálni, aztán leveleket írogatnak, és nagyon hosszú idő telik el, esetleg még a barátnőjükkel is megvitatják, hogy miért szerencsétlenek, és csak utána lépnek ki és segítségük. Na és miért van ez a bizonytalanság? Tehát ezzel én egyetértek, tehát nekem is ez a tapasztalatom. Hát mi nők megbeszéljük a barátnőnkkel, és a beszélgetés az egy nagyon-nagyon fantasztikus dolog ott abban a pillanatban, feltölt energiával. Ezzel halogatunk is. Amíg hazamegyünk, jól érezzük magunkat, és akkor másnap kezdődik újra a problémánk. Úgyhogy ki kell lépni. Szerintem nem muszáj mindig segítséget kérni. Benn van az a belső jelzőnk, úgyhogy ha időt szánunk önmagunkra, akkor látjuk, hogy hova tartunk. Említetted a köröket. Ági, például te milyen köröket tudsz elképzelni? Tehát miben tudnál még kiteljesedni vagy boldog lenni? Mert ez egy nagyon buta kérdés ahhoz, aki teljesen szenvedéllyel űzi azt, amit űz. Valószínű, az a dolog is a zenével lenne kapcsolatos. Gondoltam például arra, hogy zeneterápiával nagyon szívesen foglalkoznék, többféle területen, akár gyerekek körében, akár például idősek körében. Amikor a nagymamám egy idős otthonban volt, akkor tapasztaltam azt, hogy ezeknek az idős embereknek egy érintés, egy mosoly nagyon sokat számít, hogyha valaki leül az ágyuk szélére, és énekel nekik, akkor egészen feltöltődnek. És nagy szükség lenne ilyenre szerintem Magyarországon is, mert ugye ez külföldön általános. Milyen jó, hogy az ő körei, vagy a nagy köre az szinte így fedi egymást, nem? Ez látszólag fedi. Ági nagyon bölcsen és ösztönösen jól csinálja, hogy megnézi azokat a területeket, amik még párhuzamosan beleilleszkednek, és én szerintem minden átlagembernek meg kéne tapasztalni azt, hogy nem csak egy irány van. Ahogy Regina is mondta, fontos több lábon állni, mert nagyon színes egyéniségek vagyunk, és sose lehet tudni, hogy hol lesz az, ami a megoldást adja majd. Nagyon szépen köszönöm. És most egy egészen